Július 11-én adták át Ózdon a 2,5 milliárd forintból megépített Nemzeti Filmtörténeti Élményparkot és digitális erőművet. Az épületkomplexum az egykori ózdi kohászat fellegváraként működő centrum épületekből és a hajdani fúvógépházból áll. A tervezés idején épp 100 évesek voltak ezek a házak, és nagyon érdekes volt azzal szembesülni, hogy annak idején a 1900-es évek fordulóján épült házak az akkori kor színvonala szerint nagyon magas színvonalú, tulajdonképpen világszínvonalú épületek voltak. Épp ezért fordulhatott az elő, hogy most így 100 év múltán is igen jelentős átalakításokon átesve is még mindig olyan tartalékokkal rendelkeztek a házak, amire rá lehetett építeni ezt az új most már közfunkciót. Az Ózdi Központ digitális tanórák készítéséhez nyújt segítséget mind a tanároknak, mind a diákoknak. Egy okostelefonon, tableten és asztali számítógépen is működő alkalmazás segítségével. Képes a digitális táblák használatára, mögé pedig komoly adatbázist alakítottak ki. Ebből a tanárok ki tudják választani a nemzeti alaptanterv kategóriáinak megfelelően azokat a digitális objektumokat, amelyeket fel akarnak használni óráikhoz. De itt található meg Közép-Európa leghosszabb egybefüggő Greenbox felülete is. Ezek a közel 100 éves vagy több mint 100 éves ipari épületek nagyon rossz kondícióban voltak a tervezés idején. Az egyik épület, a fúvógépház éppen összeomló félben volt, úgyhogy ez egy külön műszaki kihívás is volt ezekbe az épületekbe életet vinni, műszakilag úgy felújítani, hogy a egykori ipari épületből középület lehessen. A Magyar Filmtörténeti Archívum jelentős része, mintegy 200 ezer tekercs, ezután Ózdon található, sőt meg is tekinthető. A csarnokokban díszletek, filmrészletek is helyet kaptak. Az ipari műemlékek védelmével megvalósult projekt keretében az egykori kohászati törzsgyár területén, mintegy 7000 négyzetméteren a kulturális értékek elhelyezésére szolgáló épület együttest hoztak létre. A csarnoképületeknek a nagy terei, azok reprezentációs célra kifejezetten jól hasznosítható térrészek, tehát a turisztikai rész, a kiállítási funkció, a rendezvénytér nagyon jól megtalálta a helyét ezekben a monumentális avicságokban és nagyon szépnek tűnő terekben, jó arányú terekben. A kiszolgáló funkcióknak nehezebben találtunk helyet az épületben, például az oktatótermek, azok megvilágítás igényes helységek, és ezeket csak olyan helyre lehetett rakni az épületen belül, aminek van homlokzati felülete, tehát hiába volt nagy alapterületű mondjuk egy épület, egy csarnok, de viszonylag kevés volt az a terület ezeken az épületeken belül, ami ezekre a célokra is hasznosítható volt.